Üdvözöllek újra a programomban, a mai napon alsótestre fókuszáló edzést fogunk csinálni. A lábak és a farizmok formálásán dolgozunk, miközben mélyen megdolgoztatjuk és hosszabbítjuk ezeket az izomcsoportokat. Szalagra lesz szükségünk, de ne aggódjon az, akinek nincsen, anélkül is minden gyakorlat teljesen kivitelezhető. A szőnyegünkön el is helyezkedhetünk egy csípőszéles terpezbe, és orron át beszívunk egy mély levegőt, nyújtózunk a magasba, majd ahogy kifújjuk szájon át, szépen lassan csigolyánként legördítünk egyet, és lehajolunk a lábakhoz. A sarkak maradnak lent a földön, és elkezdünk váltott térdet hajlítani. Érezzük, hogy jól nyúlik hátul, és lassan rogyasztjuk mindkét térdet, csigolyánként púposan felgördítünk a vállakat, lemélyeztjük. Orron át beszívva levegő nyújtózunk még egyet fel, ugyanígy biccentésen keresztül legördítünk lassan, a tenyereket lehelyezzük a szőnyegre, és picit lógunk. Elkezdjük a fejünket balra-jobbra mozgatni, mozgassuk át a nyakunkat, majd ahogy jövünk vissza középre, mehet szépen lassan fel és le a mozgatás. Még egy utolsót megemel, vissza közép, rogyasztunk a térdeken, tenyerekkel előre mászunk a szőnyegünkön, és beengedjük a fejet a vállak közé, megtartjuk a csípőt egy lefele nézőbe. Lassan elkezdünk a sarkakkal pedálozni, és jó mélyre toljuk bele a talajba. Majd az utolsónál mindkét sarok letol, lábujjhegyre emelkedve előre engedjük magunkat egy fekvőtámasz pozícióba, és innen szépen lassan visszatol a csípő. Majd jövünk még egyet előre, kifúj a levegő, és fától beszív. Jövünk előre még egy utolsót, ahogy megemel a csípő, nyújtva megemelünk egy lábat a magasba, leenged előre a csípő, és behúzzuk a térdet a mellkashoz. Majd visszatol, nyújt újra, mehet folyamatosan. Jól behúzzuk a térdet, már csak 3 ismétlés van belőle, és felnyújt. Jövünk még 2, jól engedjük le a csípőt, és még egy utolsó. Felnyújtjuk a lábunkat, ahogy előre engedjük, előre lépünk a kar mellé, és szépen lassan kitárunk egyet karral, mellkassal, hagyjuk, hogy nyúljon a csípő. Majd visszatámaszkodunk lassan középre, és előre-hátra piciket rugózunk. Ha jól átmozgattuk a csípőt, visszalépünk hátra, és feltoljuk magunkat egy lefele nézőbe. Felnyújtjuk a másik lábunkat, ahogy előre engedjük a csípőt, behúz a mellkashoz a tért, majd visszanyújt a magasba. Mehet lassan, folyamatosan, és felnyújt, jövünk még 3 ismétlést. Jó magasra tol. Jövünk már csak 2, leenged a csípő, jól behúz a tért, és még egy utolsó. Felnyújtjuk a lábat, szépen lassan előre lépünk a másik kar mellé, és kitárunk egyet karral, mellkassal. Hagyjuk nyúlni a csípőt, lassan jövünk is vissza középre, és mehet előre-hátra a pici rugózás. Ha megvoltunk, visszalépünk a másik láb mellé, feltöljük a csípőt egy lefele nézőbe, majd ahogy jövünk vissza egy fekvőtámaszban, megtartjuk 10 másodpercig, és indul. Nagyon jó, hogyha megvoltunk, feltöljük a csípőt egy lefele nézőbe, és lassan nyújtott lábbal előre sétálunk a karokhoz. Rogyasztott térdel, púpos háttal felgördítünk csigolyánként, és a végén a vállakat lemélyeztjük. A szalagunkat megfoghatjuk és felhúzhatjuk a bokák fölé, és elhelyezkedünk a szőnyegünk elejében egy csípő széles kis terpezben. Hogyha elhelyezkedtünk, veszünk egy mély levegőt, orron át nyújtózunk a magasba, és kifújra lassan legördítünk és lehajolunk a lábakhoz. Picit átmozgatjuk a lábakat,
belerugózunk felső testtel, ami jól esik. Ha megvoltunk itt is, rogyasztva felgördítünk csigolyánként vállakat hátrahúz. A karoknál vagy csípőre tartásban, vagy pedig mellkas előtt fogjuk tartani összekulcsolva. Csípőszéles terpezben szépen lassan guggolunk egyet hátra, majd jövünk egyenesbe. Figyeljünk rá, hogy a csípőt próbáljuk minél hátrébb tolni, és dőljünk bele előre, és figyeljünk arra, hogy szippantsuk a köldökünket. És gyertek, jövünk még 3, jól toljuk hátra, 2, és még egy utolsó. Jövünk is egyenesbe. A következő guggolásnál guggolunk egyet hátra, ahogy megemelkedünk lábujjhegyre a lábakkal, karokat nyújtjuk magas tartás, és guggolunk vissza hátra. Mehet ez is lassan, folyamatosan találjuk meg az egyensúlyt. És már csak 3 ismétlés. Jó mélyre guggoljunk, jövünk még 2 magas lábujjhegy, és még egy utolsót nyújtózunk. Guggolunk vissza, kilépünk az egyik oldalra, széthúz a szalag, marad lent a testsúly, közép, másik oldal, közép, megemelkedünk lábujjhegyre, a karok pedig csípőhöz, és mehet előről. És kilépünk, közép, másik oldal, közép, lábujjhegy, és guggolunk vissza. Már csak 3 ismétlés van ebből, és közép, másik oldal, közép, kifúj a levegő, lábujjhegy, és jövünk már csak 2 kör. Próbáljuk lent tartani a testsúlyunkat, picit rugózzunk bele, középen emelkedünk, lábujjhegy, és jön az utolsó körünk, kilépünk, vissza, marad lent a testsúly, közép, magas lábujjhegyre emelkedünk, guggolunk egyet, és mehetnek a rugózások. És 5, 4, 3, 2, megtartjuk guggolva. Nagyon szuperek voltunk, kiegyenesedünk, lassan átmozgatjuk a lábakat, és maradunk itt. Csípőre tartással, csípőszéles terpesszel, rogyasztunk mindkét térdel hátul a csípő, szépen lassan kilépünk egyet hátra, érint a lábúj, és csak visszahúz a tért. Mehet folyamatosan, figyeljünk rá, hogy a csípő ne csavarodjon ki, csak a láb mozog. És már csak 3 nyújtás, visszahúz a tért, 2, és egy utolsó, visszahúz. Ugyanígy kinyújtunk egyet hátra, leérint a lábúj, guggolunk egyet, vissza egyenes, és visszahúz a tért. Ez is mehet lassan, kontrolláltan, folyamatosan. És már csak 3,
kiegyenesedünk, visszahúz, 2, jó mélyre guggoljunk, visszahúz a térd, és egy utolsó, megtartjuk lent, és mehetnek a rugózások. 4, 3, 2, 1, és jövünk is egyenesbe. Kicsit átmozgatjuk a lábakat, lehúzzuk a szalagunkat, majd a szőnyegünkön elhelyezkedünk, orrán át beszívunk egy mély levegőt, nyújtózunk a magasba, majd ahogy szájon át kifújunk, lassan lehajalunk egyet a térdekhez, és odahúzzuk magunkat. Ezután lassan elhelyezkedünk egy térdelő támasz pozícióba, és átmozgatjuk a gerincünket, homorítunk egyet, majd szépen lassan púposítunk. Meg is keressük az egyenes hosszú gerincünket, szippantjuk a köldökünket. Visszafeszített lábfejjel, hajlítva csípőből szépen lassan megemelünk a magasba egy lábat, szorít a farizom, és visszahúz a térd. Mehet folyamatosan, figyeljünk rá, hogy ne nagyon homorítsunk bele a háttal, hanem szép egyenesen tartjuk, és szippant a köldök. Megemelünk még 3, visszahúz a tért 2, próbáljuk minél magasabbra, megtartjuk fent, és mehetnek a pózálások. És 5, 4, 3, 2, 1, megtartjuk. Elhelyezkedünk egy alkartámaszba az egyik karral, szépen lassan spiccelünk a lábfejjel, kitárunk egy térdet oldalra, és visszaközelít a másik combhoz. És 3, jó nagyra kitár, jövünk 2, és az utolsónál megtartjuk fent, és piciket pulzálunk. 4, 3, 2, és az utolsó. Visszaközelít a láb, megemelkedünk, és hátraengedjük magunkat egy baba pózba. Hogyha megvoltunk, visszaemelkedünk egy térdelő támaszba, és ebből jön még egy kör. Ugyanezek a feladatok lesznek, visszafeszített lábfejjel lassan megemelünk egyet a levegőbe, és visszahúz a térd. És még csinálunk 3, visszahúz magasra 2, és az utolsónál megtartjuk, mehetnek a picik. És még 4, 3, 2, 1, alkartámaszba helyezkedünk, spiccelve kitárunk egy térdet, majd visszaközelít. Na gyertek, még 3, jó messze kitárjuk a térdet, 2, és megtartjuk az utolsónál fent, mehetnek a picik. Még 5, 4, 3, 2, 1, és visszahúz a térd, felemelkedünk, és hátraenged a csípő egy jól megérdemelt babapózba. Szép lassan megemelkedünk egy térdelő állásba, szalaggal a kézben, ugyanis felhúzzuk őket csuklóhoz. Annyira húzzuk szét a karokat, válszélesen körülbelül, hogy feszüljön a szalag, a medencét pedig szépen magunk alá fogjuk forgatni.
Hosszú gerinccel, vállakat lemélyeztve combból elkezdünk hátrafele billenni, majd jövünk vissza egyenesbe. A szalagot végig feszesen tartjuk, és szippant a köldök. Billenünk még hátra 3, vissza egyenes, jövünk 2, égjenek a combok, és még egy utolsó. Nyugi, nem tartjuk meg hátul, jövünk középre. Ugyanígy hátra fogunk egyet billenni, combból tartva, közben nyújtjuk a karokat előre, melső, középső tartás, és visszahúz. És jövünk még 3-at, visszahúz, feszül a szalag. Hátra billenünk 2, és most tudjátok, mire számíthattok. Utolsónál megtartjuk hátul, folyamatosan széthúzzuk a szalagot. 4, 3, 2, és egy utolsó, jövünk is vissza középre, és leengedjük a karokat, lerakjuk a szalagot.